Sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra a csatornámon. A Reflektorfényben mai epizódjában Szilágyi Nórával fogok beszélgetni, aki szervező, énekesnő, valamint a Csíki Jazz megalkotója és főszervezője. Sziasztok! Nóra, mesélj nekünk elsősorban arról, hogy hogyan ismerkedtél te meg a művészetekkel, a zenével, mi volt az első emléked? Hát azt hiszem úgy, ahogy mindenki más is, hogy énekelte otthon a gyerekdalokat, s az oviba, s az iskolába, ugye ez volt a zenével az első találkozásom. És aztán utána mindig én voltam az, akit kiemeltek a csoportból, hogy akkor Nóra valamit énekelj, és akkor így el is döntöttem már óviskoromban, hogy én énekesnő leszek. Aztán persze arra gondoltam, hogy mi lenne, ha óvónéni lennék, mert hát a gyerekek ugye ezt másolják, amit látnak. Aztán, hogy tanítónéni, és akkor végül is ezt a kettőt is elvégeztem, úgyhogy ugye végül is a 3 első tervem az bevált, aztán tovább már nem folytattam, hogy minden egyes szakma, amivel találkoztam, az szeretnék lenni. Úgyhogy innen indult az éneklés, és aztán népdalversenyek Szatmáron. Ugye, mivel szatmári vagy, azért akkor ezt is emeljük ki egy kicsit, hogy ott találkoztam először a színpadi verseny énekléssel és színpadi énekléssel, ott már voltak zenekaraim is, vagyis hát inkább zenekarok, ahol beénekeltem. A Stefán Gregorovics volt a énektanárom, nagyon szerettem. Tőle megtanultam a klasszikus hangképzést is, és mindenféle más technikát is, amire szükségem volt. Persze én mindig mondtam, hogy én jazz szeretnék énekelni, meg musicaleket, meg ilyesmi. És ha ki kéne emelj egy nagy élményt, vagy egy maradandó pillanatot, akkor mi lenne az? Éneklés témában, vagy? Éneklés és zenélés. Hát nem is tudom. Nem is tudom most hirtelen. Hát talán a Hacacári vagy Orfeum a zenekarunknak az első élményei, a bemutatója, mikor nagyon-nagyon sokan voltak. És gondolom tehát ezeket a zenekarokat te menedzselted. Természetesen. És, mivel én voltam a szervező a bandában. Igen. És ez így magától kialakult, hogy már régebb óta érezted, hogy te egy szervezésre termett személyiség vagy úgy hozta az élet? Hát szerintem semmi nem alakul ki csak úgy magától, hanem az ember dolgozik ezeken a feladatokon, és mivel nem volt más, aki ezt csinálja, nekem pedig volt hozzá adottságom, inkább így mondanám, vagy türelmem, vagy nem is tudom, inkább vakmerő vagyok, mert egyáltalán nem értek az ilyen papírmunka, meg pénzügyek, meg ezekhez én sem, ugye, hogy a zenészek legtöbbsége nem, de mivel valaki muszáj megcsinálja, ezért hát mindig én voltam a legvakmerőbb ehhez a feladathoz, és mivel szervező volt a szakmám a színházban, ugye akkor egyértelmű is volt mindenkinek, ami egy kicsit nagy teher volt számomra, mert hogy többiek csak felléptek a színpadra, és lejátszották, amit kell, és nekem pedig ment az agyam a háttérmunkán, hogy azután még papírokat kell írni, töltögetni, és pénzzel bánni, és szerződéseket aláírni, és azért az egy kicsit teher volt. És melyek a szervezés kihívásai, vagy melyek voltak számodra? Hát a közönségszervezés, megszervezés, azt 2 külön területnek mondanám, mint ahogy a kultúrmarketinget is külön választanám. Ez nálunk annyira nem szokványos az, hogy kultúrmarketinges vagy kultúrmarketing. Van egy üzleti marketing, amit mindenki használ, és általában nem tudják használni kultúrára, azt vettem észre, nagyon kevesen. Tehát igazából egy közönségszervező, hogy most a konkrét munkámat vegyem, az első számú marketingese egy intézménynek, egy színháznak, vagy egy művháznak, ugye művházaknál, színházaknál fontos a közönségszervező, hogy ha már bizonyos termelés folyik a színpadon, vagyis ugye előadásokat gyártunk, akkor legyen nézője is. És ugye a menedzserek megint más szakma, hogy mikor menedzser eladja bizonyos zenekart, vagy egy társulatot, az megint más. Itt viszont van egy intézmény, aminek az a felelőssége, hogy egy közönséget szolgáljon,
kultúrát adjon a csíkszeredai nézőknek, és akkor kell egy ember, aki biztosan, hogy be is hozza azokat a nézőket. És akkor az voltam én is mindig, mikor valami gond van, hogy úgy látjuk, hogy nincs elég néző, akkor én nagyon gyorsan tudok tenni róla, hogy legyen. És van erre vonatkozóan oktatás itt Romániában? Úgy tudom, nincs. Nincs, tehát így külön nincs. Bizonyos művelődés, szervezés és valami hasonló szakmák vannak, de nem konkrétan ez. Szóval ezt mindenki a saját bőrén, ott élesben megtapasztalja. Igen, úgy tudom, hogy most már az egyetemek is foglalkoznak vele olyan témában, hogy kommunikáció-oktatás, és ez pedig a kommunikációnak az egyik nagy válfaja. Úgy tudom elképzelni, mint egy ilyen varázsló munkafolyamatot, ezt az egészet. Így van egy termék, és aztán te varázsolsz, és minden működik. Valahogy ilyen háttérvarázslónő vagyok én. Tehát nem feltétlenül tudják az emberek. Vagy hát azt tudják, hogy mikor előadásra szeretnének jönni, akkor hozzám kell fordulni. Sokszor akár mi van a városban, egyből tőlem kérdezik, tehát már szinte a sporteseményeket is, de mindig mondom, hogy ne, azért minden területen nem tudom, hogy hány hely van, hány jegy van, hol kell megvenni. Vagyis hát egy kis útbaigazítást azért mindig tudok adni, de hogy tudják, hogy hozzám kell fordulni, de bizony nagyon sokszor kell improvizálni, és ez is jó, hogy a jazz szeretem, ugye, tehát akkor itt össze tudom kötni a két dolgot, a hasznost a hasznossal, vagy a kellemest a kellemessel, és improvizálni és probléma megoldó készsége kell legyen az embernek. Ezek olyan kihívások, amiket nem lát a néző vagy a hallgató, tehát eljönnek az előadásra, élvezik, jó élménnyel maradnak, viszont az, hogy mennyi munka van egy ilyen mögött. Háttérben. Bizony, az összes kollégámnak nagyon sok munkája van egyébként, és ezt sokan nem tudják, mert csak a színészeket látják, de ugyanúgy a műszakosok is, vagy akár egy koncerten is a háttérszemélyzet, a hangosítók, ugye milyen fontosak, vagy a világosítók. Na most ez a szakmában, mindenféle művészeti szakmában fontos, a fény, hogy meg legyen világítva az, amit csinálnak az emberek, a hang, hogy jól hallatszódjon, főleg ha színház vagy zene. Tehát ezek a háttéremberek elsősorban, és azon kívül pedig az irodák, ugye, hogy az irodai munka, a marketing mindenféle oldala, az irodalmi titkárok, és sorolhatnánk egészen az igazgatóig, akik ugye már az igazgató, aki dönt, vagy az aligazgató, aki dönt bizonyos nagyobb helyzetekben. És azt hiszem, hogy a szervezőknek nagyon fontos szerepe az, hogy a vezetőket és az igazgatókat a háttérből egy kicsit irányítsák, és a nagyobb dolgok szervezésében besegítsenek. Úgyhogy talán itt is ott van az improvizációs készség. És ha már improvizáció, akkor ugye Csíki Jazz Fesztivál, honnan jött ez az ötlet, ezt megalkotni? Nem sok fesztivál volt annak idején, itt Csíkszeredában. Volt 2-3, ami működött, például a Régi Zenefesztivál, az nagyon-nagyon régi és nagyon vagány. Aztán voltak a Városnapok, vagy volt a Dobban Fesztivál, és azt hiszem, hogy kb. Ennyi. És én pedig nagyon sok fesztiválon jártam, külföldön is, a jazz zenekarommal is, vagy más formációkkal, színházzal is, és nagyon szerettem azt a fesztivál hangulatot. Azt, ahogy meg tudnak szervezni egy fesztivált, ha profin működött, ha jól megcsinálták, akkor ugye az nagyon jó tud lenni, az a millió, az a hangulat, és nekem nagyon hiányzott egy itt Csíkban. És főleg zenei, és főleg ugye a kihívásokat szeretem, mint mondtuk, és miért ne legyen egy olyan zenei műfaj, ami totál fura, tehát hogy teljesen semmi köze Csíkszeredához, és az pedig a jazz. Mert ugye volt egy-két jazzkedvelő emberke, aki elment fesztiválokra velem együtt, tehát többek között én is. Volt egy-két zenész, aki játszott jazzt, vagy jazzesen játszottuk már akkor ezt az Orfeum. Azt hiszem, hogy akkor indult, azelőtt 2 évvel, igen. És hát én már úgy azért a jazzt mindig mindenhová próbáltam becsempészni.
De gondoltam, miért ne legyen egy jazzfesztivál, és az annyira fura volt mindenkinek, meg annyira meghökkentő, hogy így mindenki támogatta. Hogy na jó, hát ha azt mondod, hogy ilyen így lehet, Csíkba, hát oké, hát segítünk. És akkor belevágtam ebbe pár baráttal, jó baráttal, meghívtam néhány barátzenekart, mert hát akkor még nem igazán volt pénzünk erre, még csak az induló fesztivál volt, azt se tudtuk, hogy kell pályázni, mi kell hozzá. És akkor eljöttek a haverok, az ismerős zenészek, felléptek, és volt egy-két neves zenész is köztük, és így indult el az első, és mindenki nagyon jól érezte magát, és muszáj volt folytatni. Kérték az emberek a folytatást. Mostani városi vezetéseikből jelezte, hogy akarják ezt a fesztivált, és egy jelentős összeggel támogatják is. Tehát így már érdemes. Úgyhogy így született újjá az idén a Csíki Jazz. És aztán szépen lassan mindenki megszerette a jazzt, és tudták, hogy nem kell már annyira félni, mert nem csak a free jazz van a világon, vagy ilyen nagyon nehéz, nagyon nehezen emészthető műfajok, hanem azért van funky, van bossa nova, van különböző bulisabb műfajú jazz is, vagy hangulatú, és közben kezdték megismerni személyesen is ezeket a nagy zenészeket, nagyon sok zenészt, ugye ide hívtam személyesen, világsztárokat is már, és akár együtt kocsmázhattak, együtt zenélhettek ezekkel az emberekkel, és akkor úgy kezdték az emberek meg szeretni a jazzt, és azt gondolom, hogy már nem érzik annyira távolinak, mert hát itt van a városban, ebben a kisvárosban van egy nagy fesztivál. Mik a buktatói egy ilyen fesztivál? Mindig a pénz. Pénz. Mindig a pénz. És nagyjából. Mert azért az is buktató lehet, hogyha rosszul állítod össze a programot, de azt hiszem, hogy nekem az a legnagyobb erősségem, hogy a programot jól tudom összeállítani nagyon színesre. Tehát, hogy tényleg meglegyen ahhoz a színvonalhoz szükséges anyagi fedezet. Mert mi már egy akkora színvonalat értünk el, hogy bizony azt már nem lehet kis pénzből összehozni. Meséltél az énekes múltadról, és most is ugye vannak aktív zenekaraid. Mesélsz ezekről? Igen, hát az egyik kedvenc, nem is tudom melyik a kedvencem, a Mesehetes, és a másik kedvenc pedig az Orfeum, mind a kettőt nagyon szeretem. Mind a kettőt én alapítottam annak idején, és úgy sikerült összeválogatnom a zenésztársakat, hogy nagyon jól dolgozunk, nagyon szeretjük ezt a műfajt. Hát kezdem az Orfeummal, mert az volt az első. Ilyen filmzenék, karádi dalok, ilyesmit raktam össze, végén operettel, és akkor egyértelmű volt, hogy akit felkérek, az a színházból az egyik színésznő, akinek ilyen nagyon mély tónusú hangja van, és nagyon jól áll neki a karádi, az Márdi Rossz Ágnes volt, akit most is gyakran látni színpadon, és aki pedig egyértelmű volt, hogy kísérni fog, az Rádói Gábor, kedvenc zongoristám, akivel nagyon-nagyon egy hullámhosszon vagyunk első perctől zeneileg. A Mesehetes, az pedig, hát most már 11 éves, 12. éves zenekar. Ott mindig hangoztattam, hogy 11 éve együtt, 11 éve tagcsere nélkül. Na most ott is volt egy tagcsere. Na, de aztán a többiekkel folytatjuk, és most új számokat csinál. És a Mesehetesnek az a lényege, hogy mondjam itt is, hogy miről szól, hogy rajzfilmzenéket dolgozunk át, de különböző stílusokba kezdtük a jazzzel, aztán mindenféle elektrohatás is bejött, vagy reggae stílusok, bossa nova, tehát mindenféle stílust próbálunk a gyerekeknek egy kicsit megmutatni, és közben ezeket a nagyon híres rajzfilmzenéket játsszuk, és imádjuk, és közönség is. Gondolom a gyerekek megvadulnak ezekért a koncertekért. Abszolút, már a második számnál, hanem az elsőnél már indulnak és buliznak, és néha egy ilyen rockkoncert hangulat van. És ők egyből ilyen lazán érzik a zenét, és jönnek, és buliznak, és énekelnek velünk. Azt szeretném kérdezni, hogy mit üzennél azoknak a fiataloknak, akik művészeti, zenei, szervezői, menedzseri pályára készülnek? Hát azt, hogy nem könnyű. Egyik sem. A művészettel az a baj, hogy az ember könnyen feladja, mert hogy nagyon kevés, még mindig a lehetőség. Nagyon-nagyon hosszú idő kell ahhoz, hogy zenészként például megélj abból, amit csinálsz. Tehát az nálunk még Romániában elég nehéz,
Úgyhogy nem kell megijedni, ha nagyon akarják, akkor tartsanak ki, és ugyanezt üzenem a szervezőknek is, vagy színészeknek is, mert most már egyre kevesebb a hely ugye a színházakban is. Tényleg igazán szeretik ezt a szakmát, vagy azt a szakmát, amit választanak, akkor ne ijedjenek meg, és ne lépjenek le az első 2-3 évnél, mert tudjuk, hogy az első 2-3 év a nehéz, hanem igenis akarják nagyon, és a részletekre figyeljenek oda, mert mindig a részletekben van a kis ördög. Ezt üzenem. Hát köszönöm szépen ezt az Szívesen. interjút, és kitartó leszek. Úgy. Megfogadom a tanácsot. Na, légy szíves. Köszönöm én is. Ha tetszett a videó, akkor tartsatok velünk a következő interjúban is. Sziasztok!